A rendezvény helyszíne megtelt hölgyekkel, akik előadásokon, egészségügyi vizsgálatokon vehettek részt. A megnyitó végén meglepetés ajándékkal kedveskedtek a megjelenteknek. Reggel 8 óra óta egészen késő estig a hölgyek kedvére próbálunk tenni olyan programokkal, műsorokkal, csajos cuccok vásárával, kozmetikai sminktanácsadásokkal, mozgáspercekkel, színházi, mozi előadásokkal, családi filmekkel, és este egy kiváló nagy koncerttel Kökény Attila és Rakoncai Viktort várjuk, illetve a táncos lábúaknak pedig a plac épületébe Bétót László fogja szolgáltatni a talp alá valót egy retro diszkó tekintetébe. Mosonyi Eszter tanácsadó elmondta, a bőrünk hidratálása és a fényvédelem nélkülözhetetlen eleme a napi rutinnak. Az arcápolás, ez a tudatos arcápolás, ez mostanában egyébként nagyon felkapott, és nagyon sokszor hívják rá fel a figyelmet, és ennek ugye sminkelésnek ez szerves része. Gyakorlatilag ez nagyon sokszor elhangzik tőlem is, amikor jönnek hozzám sminkre, vagy mennyasszonyok vannak, ott is jó előre szoktam nekik szólni, hogy a hidratálás, a fényvédelem az nagyon fontos. Hiába jön oda valaki, hogy én varázsoljak belőle egy gyönyörű mennyasszony, hogy úgy érkezik, hogy vízhiányos bőre van, és nagyon száraz, akkor én ott bármilyen krémet rákenhetek, sajnos az bele fog ülni a pulzusokba, és nagyon-nagyon fog látszani. A szakértő a nők számára az anyagok használatát, az eszközöket, illetve a színeket ismerteti és mutatja be. Megnézzük, hogy mondjuk alapozóból is ugye többféle típus van. Megnézzük, hogy az ő bőrére mi az optimális, akkor utána van egy anyagismeret, egy eszközismeret, hogy mivel visszük fel, hogy visszük fel, melyik ecset mire való, és akkor utána el szoktam készíteni az arcuknak az egyik felén egy sminket, és ezt általában elég érdekesnek szokták találni, mert ugye a másik oldalon meg elkészítik ők ugyanazt. És akkor ott így bele tudok nyúlni, tudok nekik segíteni, tanácsot adni, hogy igazából hogy használják az eszközöket, ne legyen a maszk hatású az a smink, amit elkészítenek maguknak, és akkor ezt általában így nagyon szokták élvezni. Itt most egy pici betekintést tudok csak mutatni ebből az egészből, de várok már mindenkit sok szeretettel, és örülök tényleg, hogy így megint itt lehetek, és akkor így ezeket így el tudjuk mondani. Ami az én tanácsom, és ez tényleg csak egy ilyen személyes tanács. Én a mai napig például tökéletes alapozókat keresek. És ezt mindig el szoktam egyébként mondani, hogy nagyon-nagyon-nagyon sok felesleges dolgom lett itt az évek folyamán, pont ebből kifolyólag, hogy én is a saját arctípusommal mondjuk kísérletezgetek. És ha bemegyek egy drogériába, egyrészt a fények sem megfelelőek arra, nyilván a bőrünk is változik évszakonként is, tehát én mindig próbálgatok, tehát soha nem veszek meg például elsőre most már egy terméket, hanem bevegyek, felkenem az arcomra, kipróbálom. Ha mondjuk ez egy bevásárló központon zajlik, akkor így elmegyek, és akkor több tükörbe, több fénynél, és a tartóságot pedig azzal próbálom tesztelni, hogy mondjuk ruhákat próbálgatok másik butikokban, és hogyha az kitart mondjuk így a nap végére, vagy tudott azonosulni a bőrömmel, akkor azt meg fogom vásárolni. És én azt tanácsolom egyébként mindenkinek, hogy egy középárkategóriás sminkterméket is ugyanolyan szépen fel lehet tenni, ugyanolyan tartósra meg lehet csinálni. Nagyon fontos az előkészület. Hidratált bőr, az alapozó, és hogy azt hogy fixálod utána. És nem kell ehhez nagy márkáknak a termékeit. Nyilván, amikor már profi sminkről beszélünk, tévésminkről beszélünk, vagy fotózásról, az egy más kategória. De mondjuk, hogyha egy hétköznapi nőt veszünk figyelembe, akkor én azt gondolom, hogy azért, hogyha valakinek nyilván érzékenyebb a bőre, akkor menjünk így a biofele, nyilván minél kevesebb kemikália legyen a termékbe, az így tök fontos, de alapvetően simán be lehet ezeket vállalni, és simán lehet velük kísérletezni. De én azt mondom, hogy azért vannak ott a teszterek, hogy ott nyugodtan próbálgassák őket. A jó pudernek az létfontosság az elkerülhetetlen, hogy ne csillogjon ugye a tévében vagy a fotókon az arcuk. Vannak, nyilván én ebben kevésbé vagyok jártas, hogy videókat csináljak, de vannak akik nagyon ügyesek ebbe. Én azt gondolom, hogy nagyon sokat lehet most már interneten erről tanulni. Csak mindig egy kicsit azt mondom, hogy ezt otthon azért próbálják gyakorolgatni. És ugye teljesen más, amit egy YouTube videóban látunk, teljesen más úgy az arc, mint amikor egyébként azzal utána az utcára ki kell menni. Tehát, hogy mindig így a mértéket meg az arányt szoktam így hangsúlyozni, hogy arra figyeljünk, és akkor abból így nem lehet gond. A sokrétű programok része volt a Baba Bőrze, ahol a rendezvényteremben az anyukák használt gyerekruhához, játékokhoz juthattak hozzá.
A mozi előterében ékszereket, kozmetikumokat és kézműves termékeket lehetett vásárolni. A mozogni vágyók is megtalálhatták a számukra megfelelőt, volt például pilates, alakformáló edzés, jóga.